Sziasztok! Ez itt a Játékra kész, mert játszani jó YouTube csatorna. A mai napon a Pagan Fate of Roanoke nevezetű aszimmetrikus játékot hoztam el nektek. Ez egy kártyajáték, amelyik az 1500-as évek Amerikájában játszódik, egy olyan történelmi korban, ahol boszorkányvadászok próbálnak boszorkányokat levadászni. Alapvetően ez egy aszinkron játék, ezt fontos megérteni. Kétféle szereplő van, maga a boszorkányvadász és a boszorkány. A boszorkány feladata, hogy valamelyik falusiba sikerüljön materializálódnia, míg a boszorkányvadász célja, hogy őt ebben megakadályozza. És ha már egy ilyen aszinkron játékról beszélünk, akkor meg is kérném a boszorkányt, hogy segítsen ennek a játéknak a megmagyarázásában. My pleasure. A setupban először is egy falut építünk fel, a falunak 9 lakosa van, 3 szín, azaz 3 frakcióban. Mindegyik falusi kártyán láthatunk egy személyt, egy névvel, egy színikont egy kis szürke karikával vagy érmével, egy felirattal, illetve egy része, ami meg fogja mutatni, hogy az adott kártyát hogy tudjuk felhasználni, hogyha használjuk. A setup második lépése, hogy megkeverjük a saját paklinkat, mi 2 különböző pakli van. A boszorkánynak és a boszorkányvadásznak is különböző paklia van. Itt megemlítenék talán annyit, hogy későbbiekben különböző kiegészítőkkel rengeteg kártyát lehet még vásárolni, és utána fel tudjuk építeni a saját paklinkat. Az első 4-5 játéknál erre semmi szükségletek nem lesz, úgyhogy az alapjáték teljes mértékben játszható. A setup utána úgy folytatódik, hogy mind a boszorkányvadász, mind a boszorkány felépíti a saját oldalát. Nézzük, hogy teszi ezt meg a boszorkány. So the witch is equipped with 2 regular pawns and one of this raven that is called familiar, which is a pawn with some special abilities. We starting our kind of like skill counter on number 2, and we have like 2 type of tokens. We have one is called the secrets, and one we have like it's a favor for 3 secrets after all, which we can equip the villager with for 3 secrets. After all, we will get 1 favor. We have a draw pile of cards which are specific for the witch, and from my side we can start. A boszorkányvadász nem különbözik sokban, ilyen szempontból. Nekünk van 3 boszorkányvadász mépelünk, és vannak az úgynevezett ötlet vagy idea tokenek, illetve ezek a kis csizmák, ezek a bizonyítékok. Ugyanaz a váltási arány, tehát 3 ötletért kapunk egy bizonyítékot. És természetesen nekem is megvan a saját húzó dekkem, amiből majd a játék folyamán fogom kártyákat húzogatni. Ami még egy fontos pillanat a játékban, hogy a boszorkánynak ki kell húznia a 9 villager közül, a 9 falulakó közül egyet, ezt csak ő látja, és neki abba a villagerbe kell valahogyan majd rituálét végrehajtania. The winning of the game for the witch is that if the witch can materialize, if one of the villager, the one which is on the card, which I draw at the beginning, on the way I have to mislead in every way the hunter that he will not find out in which villager I want to materialize. Igen, és ez azért nagyon fontos, mert nekem, mint boszorkányvadásznak a győzelmi kondícióm vagy rátalálok, és meggyanúsítom, és a valós személyt gyanúsítom meg, avagy valamilyen úton, módon kikövetkeztetem a maradék 8-at, majd meg fogom mutatni, hogy erre milyen lehetőségek vannak. Fontos megemlíteni, hogy a játékban vannak olyan kártyák, amik ezeknek a falusiaknak, vagy a színekhez tartozó falusiaknak a történetét leírja, ezt érdemes elolvasni, tök jó kiegészítés. Yes, there is a very good cover story for that. Like we have the stout, the red ones, we have the caretakers, and we have, I tell you, voluntary recruits, Bo Johnson, a very suspicious guy. So how the cards looks like. So
you have the name of the villager, the color which is defined in the fraction, and then you have the skill, the villager skill, what you can use if you visit a villager. A játék két fázisból áll. Az első az úgynevezett angolul upkeep, magyarul talán úgy tudnám megfogalmazni, hogy átmeneti fázis, amivel lezárok, és az új fázist elkezdem, tehát egy ilyen híd fázis tulajdonképpen. Ebben 4 dolgot teszünk. Visszavesszük az összes mépelünket. Vannak olyan kártyák, amiken az upkeep phase-nek, azaz ennek a híd fázisnak az ikonjait látjuk, ezeket el kell akkor végeznünk. Kifejezetten a boszorkányvadásznak van egy olyan pontja, hogy vannak olyan kártyáink, amiért fizetnünk kell pluszba, és utána meg kell néznünk, hogy a kezünkben, ha 7-nél több kártya van, akkor el kell dobnunk annyit, hogy csak 7 kártya maradjon a kezünkben. És utána jön az akciófázis. Az akciófázisban pedig az éppen aktuális lehetőségeink közül 3-at választhatunk ki, ez nagyon fontos, hogy csak 3 akciónk van. Egy ilyen lehetőség valamelyik falusi meglátogatása, és a falusi kártyáján lévő akció lejátszása, a másik lehetőség kártya kijátszása a kezünkből, a harmadik lehetőség a már kijátszott kártyánkat újra aktivizálni, amennyiben erre lehetőségünk van. És van még egy negyedik lehetőség, vannak különböző játéktábla akciók, ahova szintén lehelyezhetjük az aktuális bábunkat. Nagyjából ez a 2 fázis. Ez természetesen mind a boszorkányvadásznak, mind a boszorkánynak különböző. Nézzük meg, hogy milyen kártyái vannak a boszorkánynak, és milyen lehetőségei. So maybe I could show you how the witch is visiting a villager. So I will choose one of my pawns. Those are the regular ones. This is a special ability one. I will get there. And those are actually defining the actions. So I have also 3 actions, as the hunter have, during one action phase. Egyetlen különbség a leges-legelső lépés, akkor a boszorkánynak csak 2 lehetősége van, mert True még story. nincs aktiválható familiár. This is the familiar, this is the raven kind of... A hollót első körben nem használhatja. Yeah. So how the witch is visiting a villager. So first of all, if there would be any card from the hunter's side, because the hunter can put there his investigation card, which is having the magnifier icon, then I first have to carry out the effect of the investigation card. So I will, let's say, visit this villager, Dr. Annie. If I would already have some secrets connected with this villager, then this is the time, the second thing on my side, to convert the secrets. 3 secrets can be converted to 1 favor, which is the hand. That would be the next phase. Third phase is to distribute the secrets according to the card description. So Dr. Annie, for example, can distribute 2 secrets to anybody of the blue fraction. So I will distribute 2 secrets to Bo Johnson and Preacher Wulfric. And my next phase would be to use the villager skill. So as I said, every villager card having its skill written here in the bottom part of the card, and according to Dr. Annie's skill set, I can draw 1 card from my deck. I would like to say also that each of the players is starting with 3 cards at the beginning. And my last possible thing, if I would visit a villager with my special ability pawn, which is the familiar, there is an action which is connected to the familiar. I will speak about it later with the cards. És akkor nézzük meg, hogy a boszorkányvadász hogyan látogat meg egy falusit. Lényegében nagyon hasonló a helyzet, ugyanúgy szétosztom a lehetséges nyomokat az adott színfrakció irányába, és utána elvégzem azt a műveletet, amire a kártya feljogosít. Itt azért még elmondanám, hogy itt jön, amit a kedves boszorkánytársam mondott,
az úgynevezett nagyítós kártya, hogyha egy ilyen kártya van valamelyik falusin, és az nekem ad valamilyen pluszt, akkor azzal kezdődik, hogy azt a pluszt én megkapom, hogyha meglátogatom az adott falusit. Mint ahogy mondtam, azért erősen épít a játék a kártyákra, hisz ez egy kártyajáték, úgyhogy gyorsan elmondanám, hogy a boszorkányvadásznak milyen kártyái vannak. Az első és talán leghasznosabb az az úgynevezett LI. Ezek általában valamilyen karakterek, akiknek az akcióit tudjuk felhasználni. 3 ilyen szövetséges tudunk lehelyezni a játékterünkre. Amennyiben szeretnénk egy negyediket, akkor valamelyiket onnan el kell, hogy vegyük. A másik ilyen lehetőség a helyszínek, ez pontosan ugyanúgy működik, mint a szövetséges. 3 tudok letenni magam elé, mind a 3 tudom használni az akciókban. Ha egy negyedik van a kezembe, és inkább azt szeretném használni, akkor bizony valamelyiket eliminálnom kell a saját térfelemről. A harmadik az event, azaz esemény, ami egy azonnali hatású kártya, ami a kártyára van írva, azt kijátszom, és onnantól fogva az így érvényesül egyszer. A negyedik pedig az nyomozó kártya, amit pedig valamelyik falusihoz tudok hozzá csatolni, fölé vagy alá letéve. Ha fölé teszem, akkor a boszorkány oldalára tettem, akkor az a hatás akkor érvényesül, hogyha a boszorkány meglátogatja azt a falusit, hogyha a saját oldalamra teszem le, akkor érvényesül, hogyha én meglátogatom a falusit. Ez a 4 féle kártya van tulajdonképpen az én oldalamon. És vajon mi van a boszorkány oldalán? So we have also a lot of nice possibilities how to enchant and take over the villagers. So what we have is actually from this card, there is one card which is called the potion or the brew. This is a free action card during any witch's turn. So for that I don't need to spend my pawn. I can play it anytime during my turn. And I would just like to say that how the card looks like. So on the right upper corner there is a number for which I can play this card out. If I visit a villager, or I can take it like as one of the action also to play one card. Play one card is one action, but many times it's coming together with the villager. For example, this nice native villager has as one of her skill play one card and reduce the cost by 1. Which is a very nice card because every card has its cost. So if I want to play a card, I have to pay the cost of the card. The cost is the blue number on the right corner, and the cost is paid in the influence number. So if I would want to play a card, if a cost of 2 points of influence, I have to put down 2 points of my influence, and then I would put this brew card down here, and after all, I can use it when this is a card called Jar of Glibness, and it says I can use it actually when I will be able to collect 3 of these secrets on that card. First, during one action, I can put down the card, I can play the card, and then it is a free action to play when I will be able to collect of the secrets on it. This one particularly says consume during which upkeep phase, when there is this book icon, that means upkeep phase, distribute twice as many of secret while visiting villagers this turn. So during the whole turn, which means during my 3 actions, I can distribute twice as many of the secrets to any villager I will visit. That's one thing. Those are the brews. Then I have another card. Those are beautiful cards, but the hunter will know about it because those are cards which is called enchantment, and also that card have its price. Again, this is the blue, the number in the blue field. And once I play this card, I pay the price of my influence. I would put it on this side of the playmat, and since that time it is effective. So this card, say for example, when visiting a villager, the witch may draw 1 card if there is at least 1 favor on that villager. This is done after converting. There is a converting phase from the secrets to the favors. So those are the enchantment cards.
the hunter have a possibility to leave the enchantment, but I'm sure that he will want to tell Erről you. beszélek később, ezek az egyik leginkább idegesítő boszorkánykártyák egyébként. And one very, very important card are the cards with the raven. And those are the cards which are connected with the familiar, with the raven pawn. So anytime when I will take an action with my raven pawn, I can take the action, the skill, which is connected with this card. But first of all, I have to play that card out, pay its price, and then every time I will play with my familiar, with the bird, then I can use its skill, which is here in the bottom. There is two type of skills, or two ways how you can use the skill of this card. And one is the simple, that anytime you use the familiar, and the second is a fortified action, and the fortified action will have an extra prize. So at this card, for example, which is the learn secrets, I would use the fortified skill of it when I will pay one card out of my hand, and I have to discard it, and then I can use the fortified skill of this card, which means the simple skill would be to gain 1 point of influence. With the fortified skill, I can gain up to 3 points of the influence. So that would be the familiar cards. Then we have another type of cards called charm. We can use charm, we use it only once. So this is a card to be used once, pay its price, you use the skill, and you discard it. Igen, ami még fontos, hogy ezeken a kártyaakciókon kívül még van a játékos akció, ami akár playmat, akár az alapjátékon van egy ilyen kis játékos segédletünk. Mondom először, hogy mit tud a vadász. Ugye van a lift enchantment, azaz valamilyen úton, módon eltávolítani már a boszorkány által kijátszott varázslatokat, amik itt a kártya oldalán vannak. Itt ezt úgy tudom megtenni, hogy mindig egyet shiftelem a kártyákat, és aki éppen a legbalrább van, az diszkárdolódik, a másik kettő lejjebb jön. Tehát ha ő például harmadiknak egy borzasztóan erős varázslatot használt, ez nekem nagyon sokba fog kerülni, ugyanis minden kártyán, minden enchantment kártyán rajta van, hogy mennyi influence-t kell nekem kifizetnem ahhoz, hogy ezt a kártyát innen el tudjam tüntetni. Tehát ez a lift enchantment. Ezt ugyanúgy használom, ráteszem a vadász ikonomat, vagy a vadász mépelemet, és akkor ez egy akcióként történik. A másik lehetőség az azt mondja, hogy vagy kapok 2 influence pontot, vagy húzok egy kártyát, vagy kijátszok egy kártyát. Tehát, hogyha például mind a két kártyát... This is the same for the witch. Yeah. And about the enchantment, it's the important part, as you spoke about it. I can only play out, I can put down 3 enchantment, and every other enchantment have a higher price. Whatever is the number of the price of the enchantment, with the second enchantment I have to pay +1, with the third enchantment I have to pay +2 to be able to put down the enchantment. Köszönöm szépen, mert hogy ezzel tudjuk egy kicsit nehezebbé tenni az enchantmentek kijátszását. Szóval van ez, amit az előbb mondtam, ezt is ugyanúgy akcióként használjuk. Őszintén megmondom, hogy 4 játékot játszottam eddig így komolyabban ezzel a játékkal, amíg sosem használtam, mert ugyanezeket a falusiak meglátogatásából is meg tudom szerezni, csak ott még disztribútálni tudom ezeket a kis mépölöket, hogyha falusit látogatok meg. A következő az Exonerate the Villager. Ez azt jelenti, hogy 3 darabot kell kijátszanom, tehát először megszereznem, majd kijátszanom a bizonyítékokból, és 3 bizonyítékért húzhatok egyet abból a pakliból, amiből ugye ő kihúzta, hogy hova tud materializálódni. Tehát akit én innen kihúzom, azt nyugodt szívvel kihúzhatom a saját listámról, mert arra ő biztos, hogy nem fog belemenni. Ez az egyik győzelmi lehetőség, hogyha 8 ilyen kártyát húzok, mert akkor ugye a 9. lesz, ahova ő materializálódni tud. Szerintem ilyen soha nem történik meg, ennél a játék gyorsabb. Thanks, badness. A következő, az úgynevezett Ready a Villager, ez azt jelenti, hogy ha ezt az akciót választom, akkor egy nyomot kell felhasználnom arról a falusiról, akit meglátogatok, hogy az esetleges akár saját, akár a
a boszorkánynak a mépőjét levegyem róla, és ezzel készé tegyem arra, hogy én meglátogassam. Tehát, hogy ez egy nagyon fontos dolog, hogy egyszerre nem látogathatunk meg egy turn alatt ugyanazt a falusit. Tehát, hogy mindig csak az egyikünk lehet rajta. Tehát ez a Ready Villager, és még az utolsó ilyen lehetőség az úgynevezett Eliminate a Villager, ami azt jelenti, hogy valakit meggyanúsítok, és ezáltal kizárom a játékból. Ehhez az kell, hogy 3 darab nyom legyen azon a falusin, és legalább 1 nyom legyen mind az összes többin is. Ez az egyetlen olyan konstelláció, amikor meg tudok valakit gyanúsítani. Ha meggyanúsítom, kiáll a játékból, és ha ő volt az, akiben a boszorkány materializálódni akart, akkor megnyertem a játékot. Viszont, hogyha 3 próbálkozom, és a harmadik is hibás, akkor automatikusan elvesztettem a játékot. Így van. Yes. So what I would just like to say that apart from those hunter-specific actions, some is common. One is the ready a villager, and the second is the one of action which is not tied to the card. So if I can't use any of the mostly we would visit the villager. There are some special benefits. If it's not a good option for me to visit the villager, then I can use actions, which is either gain 2 points of influence, draw 1 card, or play 1 card in the price of 1 action. Igen, és talán ami még neked fontos, az a rituálé. Yes, ritual is important. So this would be the final triumph of the witch, to perform a ritual of a villager. To perform a ritual on the villager, some criteria have to be met. So the villager have to have at least 3 of these favors on himself. So as you can see, it is really hard for the witch to get the 3 favors from a villager on the way that the hunter will not find out. So have to be really cunning and tricky. But that would be the final action of victory of the witch, that she would be able to materialize herself, which means perform the ritual on the villager, and that is the end of the game. And for that, the villager have to be ready. There have to be at least 3 favors, and this is one action to perform a ritual. Így van. And for that action, you have to place a pawn on that villager, and it will cost me nothing actually. Szóval ennyire egyszerű a játék egyébként, viszont nyelvfüggő, és ez fontos megemlíteni, hogy a kártyákon angolul vannak a feliratok, ezért is csináltuk így ezt a videót, tehát hogy aki ezt megértette, az valószínűleg tud ezzel a játékkal játszani. Egyébként amivel most itt játszottunk, ez a deluxe verzió, a nem deluxe verzió egy sokkal kompaktabb, tehát ilyen szempontból ilyen kis táblák vannak benne, pillanatok alatt össze lehet rakni, a játék mérete nem nagy, sőt azt mondanám, hogy akár utazójátéknak is teljesen jó, egy kis fapadon össze lehet pakolni egy pillanat alatt, és mivel kártyával játszunk, és egy kis táblával, könnyedén játszható. Én megszerettem ezt a játékot, ajánlom mindenkinek, és I also love it, and I would just wanted to say give a special credit to the graphics, because like the graphic is fantastic, really take you into the game, and I love that. I love that. Many possibilities, many strategical opportunities, like what strategy to choose. So I love that. igen, és igazából kiegyensúlyozott a játék. Ennyi volt a játék, szerintem ennyit szerettünk volna elmondani. Ez itt a... Játékra kész. Mert játszani jó. Iratkozzatok fel, légy szíves, és ha tetszett, akkor látogassatok meg minket a Facebook oldalunkon is, aminek a címét meg fogjátok találni a videó leírásában. Köszönjük szépen, hogy velünk voltatok. Sziasztok! Sziasztok!